Akkor menjünk a következő esethez. Ez ugye alapesetben nem szokott bonyolult lenni, mert azért egy ép pajzsminek az ehogenitásának a megalapítása azért ez tulajdonképpen egy működő történet. Most viszont egy olyan pajzsminet mutatok, először a normál felvétel, jobb leveny, több ehhoz szegény területtel tarkított, ez most egy... Most meg a képernyőt, Tamás. Nem osztottam meg? Nem. Senki se látja? Senki. Senki? Jó, hogy szóltatok, akkor megyek vissza ahoda, ahonnan voltam. Return to meeting. Share content. Jó. Elvileg most megosztottam. Sikerült? Jó, akkor megyünk vissza. Tehát ugye... jobb leveny. A pajzsmegy egészének az ehogenitása az azért kevesebb, mert tele van ilyen ehoszegény apró területekkel. Ez a tiroiditisznek a klasszikus megfelelője, hogy ebben kb. Egy olyan 20-25%-nyi ehoszegény terület van. A bal lebenyben pedig itt van egy gömb, amit majd a későbbiekben részletesen fogunk elemezni. Tehát ez nem egy kifejezetten ehoszegény pajzsmid, de az átlagos ehogenitása ennek a pajzsmidnek azért semmiképpen nem a normálisnak tekinthető, ami ugye megpróbálom épeszül megállítani. Igen, tehát itt megállítjuk, most a gömb elmosódott, de lehet látni, hogy a gömbmentes része a pajzsmidnek így ez, amit körbekerítek, ez azért jelentős részben ehoszegény részeket tartalmaz. Szabad kérdezni, Tamás? Persze, hogyne. Hogyne? És te lehetne ezt úgy fogalmazni, hogy ez fontosan ehoszegény? De, lehet. Persze, hogyne lehetne. Én ezt azt szoktam leírni, hogy egyébként az alapszerkezet is egy kis ehoszegény embernek, ami nem biztos, hogy evidens. Erre a pajzsnyira azt írnám, hogy kis ehoszegényebb, kb. 30%-ban ehoszegényebb területeket tartalmazó lebenyek. De lehet azt írni, hogy fontosan ehoszegény is. Én szoktam megadni az ehogenitási indexet, ami ugye azt jelenti, hogy hány százalék a ehoszegény, de a foltosan ehoszegény teljesen abszolút azt gondolom, hogy korrekt leírás. Ugye itt ez egy göb, nem ennek a témája, de valójában egy göböt tartalmazó lebeny halójele is van, tokjele is van, ugye ez a vékony sáv, illetve perinodális keringése, tehát egy follikulás szerkezetű daganatnak a ugye muszáj, hogy tokkal legyen övezve, a toknak kétféle útra megjelenése van, ez a perinodális keringés, tehát hogy közvetlenül környéken ilyen, illetve hát visszamegyek valahova, mondom nem ez a téma, de ha ma itt vagyunk, akkor ez a haló, tehát hogy ez a vékony, ehoszegény sáv övezi a göböt. Tehát ez egyébként az útrangból jó eséllyel ki lehet mondani, hogy ez egy majdnem biztos egy follikulás szerkezetű daganat, ami az útrangból azért viszonylag egyértelműnek tűnik. Na most akkor megyünk a... visszamegyek a magyarázó részére. Akkor meg kell osztani. Közben gyorsan kérdezzél, nyugodtan. Hogy, igen. Hogy több hely, hát valahol azt olvastam, hogy ez elég nagy valószínűséggel a benignitásra utal, ha van halójel a göb körül, de valahol meg, hogy annyira nem megbízható jel, melyik az igaz? Hát így, az tök egyértelmű, tehát ez minden egyes jelni, ma is lesz erről szó egy későbbi eset kapcsán, vagy az is lehet, hogy már mindjárt ennél. Szóval a probléma az, hogy ha göbökre kiterjesztjük a gyanús jeleket, az egy kifejezett, hát bocsánat, átverés. Ugyanis lévén, hogy a rosszindatú daganatoknak körülbelül a 90%-a, vagy 80-90%-a papilláris rák, Amerikában akár 90% fölötti is, ezért a papilláris ráknak a jegyei dominálják a gyanús jeleket. Na most az biztos, hogy ha megnézzük a halójelet, akkor általában az igaz rá, hogy a halójel az egyértelműen az egyik legjobb benignus jel. Na de paradox módon a follikulális ráknak az egyetlen egy igazi útrangjele, hogy tokkal övezett. Tehát ez az apró probléma, amit most felvetettél, vagy aprónak tűnő probléma, ez egész kategorizálásunknak a rákfenére utal, hogy a papilláris rákot vadásszuk, és közben nem törődünk a follikulális és a meduláris rákkal. És ez a tiracoknál egy tökéletesen egyértelműen kijövő dolog,
szerintem erről később még fog beszélni. Tehát valójában mind a két állítás igaz, hogy alapesetben a tókjel az egyik legjobb, legmegbízhatóbb jó undatújel, ugyanakkor, hogyha én erre hagyatkozom, akkor folikulás rákokat el fogom nézni. Tehát ez egy nehezen feloldható ellentmondás. De erről még fogok ma beszélni, pont erről a dologról. Úgyhogy most az előző esetet mutatom lassítva. Ugye itt a kérdés az, hogy ennek a gömbnek milyen az eugenitása. Most ha itt megállítjuk, hát ennek az eugenitása tömpen világosabb is, tehát világosabb a gömb, mint a környező állományé. Tehát valójában, hogyha a referencia szövet az extra noduláris pajzsmirigy, akkor ezt egy hiperehogén gömbnek kell tekinteni. Na de mi a helyzet, hogyha a normál, egészséges pajzsmirigyhez hasonlítjuk, itt nem ennek a betegnek, hanem egy egészséges pajzsmirigynek a eugenitását mértem le, 83-as a szürkeségi szintje az épp egészséges pajzsmirigynek, ez körülbelül ennyi szokott tenni, van, hogy még 100 fölötti is. Megyünk tovább. Ennek a gömbnek az eugenitási indexe meg 70-es. Tehát nem tudom, érzékelhető a problémának a lényege. Ha a pajzsmirigy göbön kívüli állományhoz hasonlítjuk, amit most nem mértem le, de körülbelül ez egy 40-es eugenitású az extranoduláris szövet, akkor nyilvánvalóan ez egy hiperehogén göb, de ha az épp egészséges pajzsmirigyhez hasonlítjuk, akkor meg egy mérsékelten ehoszegény göb. Most ez az a probléma, hogy nagyon gyakran ugye a tiroiditiszben vagy a korral járó ehoszegény csökkenésnél egyszerűen nem egyértelmű, hogy mihez kéne mérnünk. És a guideline-ok sem foglalnak egyértelműen állást. A legtöbb guideline elintézi azzal, hogy az extranoduláris szövethez kell hasonlítani. Tulajdonképpen az 5 tirac rendszerből a 4 ezt csinálja, a 3 amerikai és a koreai. Egyedül az európai tirac veszi figyelembe ezt a problémát, és ott egy ellentmondásos megoldást javasol. Azt mondja, hogy hasonlíthatjuk a göbehogenitását hipoehogén pajzsmirigyeknél, tehát hogy amikor a épp állomány hipoehogén ehhez, vagy hasonlíthatjuk a nyálmirigyhez. Na most a nyálmirigy nem megoldás, én az eltelt egy évben az összes betegnél nem értem a pajzsmirigy vizsgálatnál, a nyálmirigyet rögzítettem, nem mértem le, meg nem is lesz rá energiám, de 100-at lemértem, abszolút használhatatlan a nyálmirigy erre a dologra. Tehát valójában, mondom még egyszer, a probléma az, hogy a göbnek az ehogenitása nem egyértelmű, hogy a hipoehogén pajzsmirigyben mihez kell hasonlítanunk. És azért ennek van gyakorlati jelentősége, mindjárt megyünk tovább, és akkor itt kiderül. Ha a... Látható? Látható, amit ír? Jó, oké. Okay. Jó, tehát ugye itt, ha az extra noduláris pajzsmirigy hasonlítjuk, akkor ugye izohiperehogén, itt csak egy zárójeles megjegyzés, senki nem szokta a gyakorlatban megkülönböztetni az izo és a hiperehogént, mindent tökéletesen egyformán szokták kezelni, tehát ennek abszolút nincs jelentősége, hogy hiperehogén vagy izoehogén, tehát ebbe a kategóriába tartozik, ha az extra noduláris hasonlítjuk, és akkor, hogyha megnézzük az 5 tiracot, hogy milyen kategóriába sorolja, mindegyik az intermediérbe, ugye ez az ACR-től a KST-ig, tehát ez egy amerikai radiológus kollégium, ez az ATA, ez az ETA, tehát amerikai meg az európai pajzsmirigytársaság, ez meg a koreai, ez az AAC, ez meg az amerikai, nem tudom, a klinikai endokrinológusoknak a társága, tehát ez az 5 elismert tiracrendszer van a világon, ugye ennél a 4-nél 5 kategória van, az AC-nél meg 3. De akármilyen kategóriát nézzük, egyetlen egy rendszer nem javasolna citrológiai vizsgálatot, mert ennél a méretnél, 13 mm-esnél a 3-as vagy a 2-es kategóriában egyik sem javasol citrológiai vizsgálatot. A szituáció egész más, hogyha az egészséges pajzsmirigyhez hasonlítjuk ennek a gömbnek az ehogenitását, akkor egy minimálisan mérsékelten hipoehogén gömbnél az ATA már javasol citrológiai vizsgálatot, az ACR nem javasol, de azt mondja, hogy kell követni, de a maradék 3 egyike se javasol. Most ez egy follikulális rák volt. Tehát gyakorlatilag ez nyilván most oktatási szempontból rémhülye szituáció, hogy egy kivételnek tűnök hozok föl, de ha a follikulális rákról beszélek, akkor ez abszolút nem kivétel.
Ugye a follikulás rák jóval ritkább, mint a papilláris rák, tehát az összes ráknál nyilván ez egy ritka dolog, de ha célunk a vizsgálatoknál a follikulás rák fölismerése, akkor ez egy abszolút nem egy kirívó dolog, hogy a tiracok alapján vagy egyáltalán nem, vagy alig-alig javasolnak citológiai vizsgálatot. Tehát mondom, ez a halójellre visszautalva, hogy mit tekintek jó indulatnak, mit nem, ez egy kifejezett probléma. És ugye még egy megjegyzés itt a tiracok kapcsán, ugye ez másik téma, gyakorlatilag a tiracoknak a legtöbbnek csak 1 és 2 centi közt van befolyásoló szerepe, meg 2 centi fölött az összes göbnél citrógiát javasol, 1 centi alatt meg gyakorlatilag szinte semmelyiknél. Tehát az 1 és 2 centi köztiek az azért érdekes a follikulás ráknál, mert az régóta ismert irodalmi adat, hogy 2 centi fölött kezd el igazán nagy arányban távoli áttétet adni. És itt ez a tiracoknak mondom az egyik legkomolyabb rákfenéje, én most éppen van egy közlemény folyamatban, amit vagy elfogadnak, vagy nem, a saját anyagban 50%-ában a tiracok alapján nem kellene megszúrni a follikulális rákokat, majd erről még lesz egy megjegyzés. Tehát mondom még egyszer, ez az eset, ez alapvetően azt akart célozni, hogy azt próbáljuk meg észben tartani, hogy egy göb ehogenitása nem egyértelmű az ajánlások alapján, hogy mihez hasonlítandó. Én szívem szerint és a leleteim szerint is igyekszem mindig az épp normál pajzsmirigyhez hasonlítani, és nem a beteg tireoiditiszes adott pajzsmirigyhez. De ebben a guideline-ok inkább azt mondják, hogy alapvetően az extra tiroidális szövetet kell figyelembe venni, pont az európai guideline ismeri fel ennek a problémának a jelentőségét. Nem tudom, lesz-e még itt valami megjegyzés ezzel kapcsolatban? Nem. Úgyhogy nem tudom, ez volt a kettes számú eset, nem tudom, érthető volt-e a dolog, van-e esetleg kérdés ezzel kapcsolatban? Tamás, nekem lenne kérdésem. Kérdez, persze, hogy nagyon. Vissza tudsz menni a képernyő megosztásra egy pillanatra? Visszamegyek. Mindjárt, oké, csak meg kell találnom. Oké, okay, mindjárt csak ezt próbálom innen eltüntetni, hogy menjen innen, mert nem tudom látni, de mindjárt. Erre a beosztásosra? Erre? Igen. Oké, okay, jó, megállítottam. Mond. Igen, tehát nekem ez a kérdésem nekem, ez, hogy a harmadik ábra, ugye, hogy ezt közepesen hipoehogénnek tart ezt a göböt. Mondom. Nekem ez nem értem. Figyelj. Nem tűnik hipoehogénnek. Persze. Szerintem... Gábor, teljesen igazad. Erről beszéltem. Tehát, hogyha az épp ennek a betegnek a pajzsmirigyéhez hasonlítjuk, annál világosabb és ahhoz képest egy hipoehogén ide van írva. Tehát, hogyha a normál extra noduláris szövetéhez hasonlítjuk. De most akkor próbáld meg félig becsukni, meg nyitva tartani a szemedet, visszamegyek egy másik ábrára. Itt van az év, ez az év szövet. Tehát ha egy egészséges pajzsmirigyhez hasonlítom, ennek 83-as volt a szürkeségi szintje. Ugye minél nagyobb, annál világosabb. Tehát egy egészséges pajzsmirigynek ez a világossági szintje, most megint próbálok ugrani, remélem eltalálom, ennél az előzőnél ez sötétebb. Ugye lemértem, már nem tudom pontosan mennyi, meg próbálok visszamenni oda, ennek ugye 70-es. Tehát ehhez képest, aminek mondjuk van egy 50-es értéke, hisztrogram értéke, tehát az 50-es ugye az ennél egyértelműen világosabb, csak mondom, nem egyértelmű, hogy egy hipoehogén göbnél mi a nyavajához hasonlítsuk a göböt. Ha az extranoduláris szövethez hasonlítjuk, akkor ez izohipoehogén. Nyilvánvaló, ha megnézzük, ennél az állománynál ez világosabb. De hogyha egy egészséges pajzsmirigyhez hasonlítom, akkor annál meg sötétebb, akkor meg mérsékelten, kissé mérsékelten ehhez kell tekinteni. Nem tudom, mi a megoldás, csak azt gondolom, hogy ha én ezt elfogadom, hogy az extra noduláris szövethez kell hasonlítani a hipoehogén beteg pajzsmirigy esetén a göböt, akkor azzal a föltételezéssel élek, amit senki nem igazolt, hogy ugyanúgy csökkenti a tiroiditisz a göbnek is az ehogenitását. Nem tudom, érthető ez a gondolatmenet. Mert ugye a tiroiditisz csökkenti az épállományét, ha az épállomány, bocsánat, a göbmentes állománynak az ehogenitását,
Ez nyilvánvaló, hogy megtévesztő lehet, csak akkor nem megtévesztő, hogyha feltételezzük azt, hogy a tiroiditis göbnek is csökkenti, a tiroiditisben lévő göbnek is csökkenti a tiroiditis lehogerítását. Erre semmilyen adatunk nincsen, és őszintén szóval nem tűnik egy reális feltételezésnek. De mondom, tehát ez nem azt mondtam, hogy van megoldásom, én azt mondtam, hogy ezzel tisztában kell lenni, hogy ez egyáltalán nem mindegy, és ez nem egy perifériás problémája az ehogerítás meghatározásának, hanem ez egy mindennapos gyakorlat. Hát ugye nőknek a 10-15%-ánál lesz, vagy van tiroiditis, rengeteg hipós beteget látunk, 60 fölött a pajzsnynek normálisan csökken az ehogerítása, tehát ez nem egy akadémikus kérdés. Nem tudom, kielégítő volt-e a válaszom. Egy problémát vetettem föl, nincs megoldásom, csak az a probléma, hogy ezt a problémát a guideline-ok közül 4 föl sem veti. Pont a sajátunk az európai guideline fölveti, csak nem tud rá megoldást találni. Tehát azért mondom, én azt gondolom, hogy a gyakorlatban, hogyha az ember egy tiroiditisben leletez egy göböt, akkor írja oda, hogy a fekete-fehérrel, hogy mihez hasonlítva tartja milyennek. Tehát ez szerintem egy racionális, nem oldja meg a problémát, de legalább a követhetővé teszi a dolgokat. Mert hogyha csak annyit írok, hogy a betegnek, mit tudom én, fontosan eószegény pajzsnyban látok egy hiperehogén göböt, akkor ennél egy pontosabb, exaktabb, hogyha azt írom, hogy a környező állományhoz képest hiperehogén göbet látok. Tehát ez azt gondolom, hogy ezt illene, mert előbb-utóbb ezt a problémára lesz valami megoldási javaslat, mert mondom, egyáltalán nem egy perifériás dolog, hanem a rendelésen megjelenő embereknek legalább a 20-25%-át érinti, mert mondom, 60 fölött normálisan csökken a pajzsnynek az ehogenitása. Én is kérdezhetek? Persze. Szabó Bogárka vagyok. Azt szeretném kérdezni, hogy a középső képen úgy eléggé inhomogénnek tűnik. Stimmel. Hogy azt olvastam, hogyha már vannak benne ilyen hipoehogén részek, akkor már egy kategóriával feljebb tudja kérdezni, hogy az a mérvadó, nem a, vagy úgy egységesen hanem hogy van-e benne olyan rész? Na, ez megint egy terültalált kérdés, meg persze azért mondom terültalálatnak, mert az egyik következő pont ezzel fog foglalkozni. Úgyhogy erről most hagyd ne beszéljek, de ez egy abszolút reális, abszolút racionális kérdés. Hagyd ne válaszolj meg most, azt hiszem a 4 esetből a 4. ezzel fog foglalkozni. Csatás, még egy utolsó kérdés. Hát lehet több is. Szeretném megkérdezni ezzel kapcsolatban, hogy a hisztogramot mutattad, igen. Viszont hogyha nincsen az útra, tehát nincs a betegnek mondjuk normális pajzsmirigy ehogenitás, akkor különösen nehéz helyzetbe kerülünk ez alapján, mert ugye a hisztogram az attól is függ, hogy a gént ezt mennyire csavarjuk mondjuk az útrahangkészüléken. Tehát nincs egy exakt szám, ami ezt tudnánk viszonyítani, vagy rosszul tévednék ebben. Tökéletesen igazad van, csak gondolj bele, hogy elvárják tőlünk, hogy fölismerjek egy hipoehogén pajzsmirigyet. Tehát érted, mondjuk egy diffúz hipoehogén pajzsmirigyet, megint nincsen normál referencia szöveted, mert az egész pajzsmirigy hipoehogén. Tehát egy Hashimotot föl kell ismerned abból, hogy előzőleg van a fejedben egy kép a normál ehogenitásról. Tehát van egy elvárás velünk szemben, amikor útrangletet adunk, hogy ismerjük föl a pajzsmirigy egészének az ehogenitását. A paradox szituáció, hogy a göbnél meg nem várják el, amit a göbmentes állománynál elvárnak, hogy egy elképzelt pajzsmirigyhez hasonlítsam az ehogenitást, hanem ott azt mondják, hogy hasonlítsd a ott látott pajzsmirigyhez. Nem tudom, érthető ez a teljesen ellentmondó hozzáállás. Tehát ugye Bazedovban, meg műanyagajában, Hashimotóban, főként a Bazedovban diffúz ehoszegénység jellemző, nincs ott egy épp pajzsmirigy abban a képben, amikor leletezed a beteget, hanem egyszerűen látsz egy diffúz ehoszegénységet, egy enyhe ehoszegénységet is előbb-utóbb illik az embernek fölismerni, mert van jelentősége, mert néha a tiroiditisznek az egyetlen egy jelen antitépő sem mutatja enyhe esetben, tehát elvárható egy útrangostól, hogy fölismerje, úgyhogy nincs referencia szövete. De a göbnél meg a guideline-ok nem várják ezt el.
Nem tudom, megválaszoltam a kérdést, tehát megint egy újabb problémára utaltam csak ezzel kapcsolatban, és nem adtam valós választ. De azt gondolom, hogy egy gyakorolt ultrahangosnak a fejébe kell legyen egy tehát érted, megcsinál az ember egy pár száz, pár ezer ultrahangvizsgálatot, akkor lesz a fejébe egy kép arról, hogy hogyan kéne kinézni. És nyilván itt nem arról van szó, hogy mindent el fogsz tudni különíteni, csak mondom, a tiroiditisztnél ez egy külön probléma, ott van ennek jelentősége. Itt például el tudom képzelni, hogy aki elkezd, vagy akár érdekesség kedvéért ilyen hisztrogramokra leméregethet egy 10 cirrot göböt meg göbbentes állományt, hogy legyen valami valós számadata, hogy esetleg egy ilyen belső standardként lehetne ezt használni. Bocsánat, és még ehhez képest annyit, hogy akkor az egy kép az erősítést, akkor egy valami kiindulási értékre érdemes ilyenkor visszaállítani az ultrahangkészüléken, mert ugye mondjuk egy kicsit hosszegény részt is lehet úgy állítani az ultrahangot, hogy az már ne is legyen kicsit hosszegény, hanem mondjuk inkább még legyen hiperheogén. Tehát, hogy akkor valami alapbeállításon érdemes. De most én erre van egy egyértelmű válaszom, amivel nem biztos, hogy minden gyakorolt ultrahangos egyetért. Én amikor elkezdtem dolgozni egy ultrahanggal, egy újjal, egy nem tudom, pár tíz beteg vizsgálat után standardizálom a beállításomat, és minden beteget ugyanazzal vizsgálok meg. Tehát én nem szoktam közbe tekergetni. Persze van, amikor valami nagyon rosszul látok, akkor rátekerem a gént és kivilágosítom a képet, de valójában ugyanazzal a beállítással végzem a vizsgálataimat, ugyanazon az útvonal készüléken, amit 8 éve használok, azon 8 éve, amit 3 éve, azon 3 éve, amit korábban használtam. És ez fontos, mert így fogsz tudni önmagadhoz képest standard viszonyokat felállítani. Nyilván ugyanazon a gépen, ha dolgozik két ultrahangos, az egyiknek egyik típusú beállítása lesz, a másik szereti a világosabb képeket, tehát ez mindig csak önmagadhoz képest tudod hasonlítani, de az önmagad beállításánál egy épp pajzsmégynek ugyanaz lesz az ehogenitása, vagy ugyanannyit fog szórni, mint hogyha egy világosabb részt ráállított. De az nem érdemes, hogy minden vizsgálatnál más és más beállítást használjál, mert akkor elveszted ezt a lehetőséget, hogy legyen egy belső képed arról, hogy mit tekintesz EHO normálnak.